zajlik az új gépek beállítása az Eismann Nyíregyházi egységében. Ezeket is annak a tavaly év végén kezdődött beruházásnak a keretében vásárolták, melynek fő eleme egy új 7700 négyzetméteres csarnok felépítése volt. Ez pár hónapja már be is fejeződött, azóta új gyártósorokat telepítettek és a gépparkot is bővítették, jelenleg is zajlik a próbaüzem. A főleg sebességváltó markolatokat és gombokat, valamint a hozzájuk tartozó szoknyákat, kisebb burkolati elemeket és légzsáktartókat készítő cég ügyvezetője 35 perc című műsorunkban beszélt a fejlesztés okairól. Igazából két nem annyira nagy projekt indított el, aminek már nem találtunk helyet egyszerűen a mi gyártócsarnokunkban, és mindenképpen azt szerette volna a német tulajdonos, hogy ezek a projektek Magyarországon futnak, vagy itt mi gyártjuk ezeket, és akkor elkezdtünk számolgatni, hogy van-e még egyéb jövőbeni projekt, ami lehetséges, hogy hozzánk kerüljön, és az már indokolta, hogy építsünk egy gyártócsarnokot. Az nem volt kérdés, hogy a német koncern itt valósítja meg új beruházását. A nyíregyházi leányvállalat ugyanis jó helyen szerepel a több más országban is jelenlévő cégcsoporton belül. Most 140 új dolgozónak adnak munkalehetőséget, főleg operátorokat keresnek, de néhány mérnöki vagy adminisztrációs pozíciót is meghirdethetnek. A fejlesztés jelentős összegbe került. 7 milliárd volt a pályázati csomag, így mondanám, amelyikből 1,2 milliárd volt a gyártócsarnok, amit később egy kicsit még nagyobbra építettünk a már pályázaton kívül, tehát összesen 1,5 milliárdba került a gyártócsarnok, és 800 millió forint volt a gyártósoroknak a fejlesztése, amik ebbe a gyártócsarnokba fognak kerülni. Gyártósorok, illetve fröccsöntés technológia. Ehhez a kormány 556 millió forinttal járult hozzá. Az Eismann egyébként 22 éve van jelen a Szabolcsi megye székhelyen. Annak idején a Derkovics utcában kezdték meg a munkát 5000 négyzetméteren. 2011-ben épült meg az első új gyártócsarnokuk a Bottyán János utcában, ami 5 éve jelentősen bővült. A mostani fejlesztésnek köszönhetően felével nő a gyártóterület, ugyanakkor az új csarnokuknak egyelőre csak a fele lesz kihasználva. A folyamatosan növekvő árbevétellel büszkélkedhető cég a beruházástól további pénzügyi javulást vár.